Nagy szeretettel üdvözöllek! Most ebben a rövid kis videóban azt fogom bemutatni, hogy miután regisztráltál, mint viszonteladó egy adott termékhez, és létrehoztad az úgynevezett eladási oldaladat, hogy ezen most el kell helyezni a megrendelési linket, amin keresztül majd a vásárlók meg tudják vásárolni az adott terméket. Első lépésként, miután beléptél az admin felületre, kattints a termékek menüpontra. Itt arra lesz szükség, hogy kiválaszd az adott terméket, és jelezd a nagyker felé, hogy milyen módon szeretnéd eladni. A mi esetünkben a linkkel történő eladásról lesz szó. Miután ezt megtettük, már is a terméklista menüpontban megjelenik az adott termék adatai, megjelennek, és itt már is megtaláljuk az értékesítési linket. Tehát ezt a linket szükséges elhelyezni az értékesítési oldalunkon, és miután erre a linkre kattintva valaki vásárol, ezután leszünk majd jogosultak jutalékra. Egy tipp, hogy az ajánlatunkat a vásárlóink felé, érdeklődőink felé egyedivé tegyük, nagyon jó lehetőség a kuponnal történő eladás. Ezt is ugyanígy a termékek menüpontban az el akarom adni részben tudjuk jelezni, bejelöljük, hogy kupon, és elküld. Miután ez megtörtént, ismét belépünk a terméklista részbe, és ennél a résznél egy nagyon érdekes dolgot fogunk találni. Egyrészt megtaláljuk a kuponkódot, amelyet ha a vásárlóink megadnak a vásárláskor, akkor egy bizonyos százalékú engedményt fognak kapni. Ezt az engedményt viszont mi tudjuk meghatározni, hogy mekkora legyen. Természetesen az általunk kapott jutalékból tudjuk ezt a továbbadott jutalékot egyfajta kedvezményként felajánlani a vásárlóinknak.